óriás rejt az ég. Ahogy vászol fel és elcsikkensz, hogy a földobtál, zsugorodni kezd, ez a pillanat az, ami ráébresz, milyen apró vágyszem volt. Mikor ott főtyászol, semmit nincs, akkor mondom, van az égból nincs, amiben kintálsz, nem nagy nincs, csak jársz, és kelsz, és végre vágyat lesz. Egy hely, mint mások nem látom, itt elsőkor is egyszer csak szörnyű, óriás asszony vállal rád. Szörnyű, óriás asszony vár az ajtóban rád. És a házban fogadni vendéged, közben óriás mellére pont téged. Csodák várnak, amiről eddig nem tudtál. Kinyílt az ég, csupa óriást rejt az ég. Csupa rémes, haragos, rettentő és ragyogó óriást rejt az ég. Gratulálok, Csabi. 5 arany. Ejha. Több is volt, de anyám elvette. Anyád.